Segített, hogy ne tévedjek el éjszaka. It helped me not to get lost at night. Sok komoly emberrel találkoztam az életemben. I met many serious people in my life. Ha valaki okosnak tűnt, megmutattam neki az első rajzomat. If someone seemed smart, I showed them my first drawing. Tudni akartam, hogy valóban megérti-e. I wanted to know if they truly understood it. Segített, hogy ne tévedjek el éjszaka. It helped me not to get lost at night. Sok komoly emberrel találkoztam az életemben. I met many serious people in my life. Ha valaki okosnak tűnt, megmutattam neki az első rajzomat. If someone seemed smart, I showed them my first drawing. Tudni akartam, hogy valóban megérti-e. I wanted to know if they truly understood it.